Szép napot, szép estét. Akkor én ezt elkezdem, akkor este van. Megyünk Brazíliában. Lássuk, 2 kör. Az autó készen áll, és a versenyre elrajtjátok majd, hogy utolsó helyre jövök én. #Klót07 vagyok. Szeretettel köszöntök mindenkit ebbe a új mai bónusz versenybe. São Paulo, rajtrács. Lássuk, akkor Alonso előlünk jön, assza-passza, kint meg beszélgetés van, nem olyan jó a sarkja ennek a 19-es körben, akinek a 2024-eshez képes, később lépünk. Ez nagyon nem volt jó, valaki rához léma, sőjével nem vágunk szent is körbe autózva. Norris, Albon! Elképesztő, úristen. Na jó, egyet. Kikvitteljük magunkat és újra kezdjük, mert ez valami elképesztő történt a startnál, és hiába jöttem jól vissza, nem 3 piros lámpában a pillanatban szik ki, megint rossz a sarkunk, és csak a belső évre, vagy a középre. Nem jó, nem minden. Assza, de lassú az első 2 kanyarban, meg a belső. Szóval szia, Magnussen, ennyi innen, Dáne. Okon takar, hogy bedriftáltünk, nyugi, 7-ek vagyunk. Komoly. Colapinto, menj innen, osztó! Haló, Sainz veled bebújunk, ez majdnem büntetés lett volna. Közben is van mellettem az öcsém, Leclerc hagyjál helyet, bocsi, ez ronda volt. Hol van Leclerc? Azonnak vagyunk. Milyen közeledek a Red Bullra? Komoly, mert ha Japánban ellen lehetünk Forma 1-es autóval, vagy egy különleges festés hozok nektek, úristen, Pereznek nagyon közeledik. Lesz a 2023-as álmozó Perez. Jaj. De megérkeztem Verstappenre, de én nem készültem erre. Külsőjében ez nem tapadott jobban, nagyon nem, és ráadásul itt a Red Bull nagyon komolyan. Szia, Max! Elég durva, hogy mennyire használom a kerékkötőket. Jézusom! Ugye ez a bónusz kiadás, ez erről szól, hogy nem veszik annyira komolyan. Kiszállva egy tök jó pálya. Én is első lettem volna. Úrjúban lehet, hogy felálltam volna. Akkor nyomjunk még egyet. Nyomjunk 3-at. Nyomjuk meg. Még egyet fogunk, jesszünk, Pepi. Kicsit már én is érzem a pályát. Nem baj ez, beérünk. Nyomjunk még egyet, tudod mit. Elsugattünk, de hát ki az, aki nem így boldog? Nem boldog, hogyha egy nehezebb kihívást kap magához. Egy 8 volt a legjobb köröm. Komoly, na nyomjuk újra. Igen, én így versenyzek.
Ez nem lesz aztán sok. Újra. És így állazom mögé, megnézzük a kis a spanyolnak a színárnyéka, hogy fogható. Nem akarok ütközni, ember. De... Külső hív, hogy Lawson mi a francot csinál. Pár lekocoltam én is. Komoly, Lawson, ne, kérlek. Jöttem ki ilyen kámag. És nem bírok beszélni. Ez bár, hogy nem vágtam meg a sort, utána, hogy okon, de lassú ez az alvég, pacska lapindul, de összevárjam kegyelmet, hogy repül ez az autó. Kérdeznek minden évet. Jézusom, szállj szeve lassú, az a spanyol. Löki, szénárnyékodat elkapom. Új, nagyon elment, negyedik vagyok, ez nem jó jel. Nem baj, elsőben kell szedni a szénárnyékot. Utolsó kör. Külső hív, ajaj. Löklek, hova szorítasz le, te állat? Perezmelnébe kell férköz. Megint csak kell, úristen, mennyit köszönök Verstappenre is. Elképesztő. Megint megvoltam az első helyre. Hazai most fordulnék én, hogyha nem oldanám meg. Ez most nem annyi előnye, mert most tudatosan óvatosabb voltam az autómmal, de nyomjuk akkor még egyet, amikor Zaj már elment az első kanyar, én meg akkor indulok el. Elvittem egy bóját, mi a franc. Oké. 2:30. Jó, mindjárt viszont az 500 000. Mondjuk következőre, ha megnyerem a versenyt, akkor tökéletes. 1:8 megint. Oké. Egy utolsó. Tehát jobb láb sehol, bal láb sehol. És most indulok el utána. Most van, hogy ebben az első nagyok. Mi rájuk. Szunod a kurva anyád. Szunod nem. Lehet, de nem hiszem el, jó? Jó, nem hiszem el, jó? Megnézzük Alonso, hogy hol van. Tehát, hogy nem szabad. Jobb láb sehol, bal láb sehol, kialszik és induljatok. Akkor induljunk el, testvérem. És Alonso már elindul. Kicsúszott, tényleg tartott. Jézusom, mennyit köszönjük szomra. Belső év az hogy szabad ennyire? Basz meg! Gasly! Jó, az illegális volt az a... Menj már, Gasly! De ez az Alpin, ez egy szam. Haló? Háború. Ott megvan a hely. Mi történik? Stroll az anyádat. Jó, az illegális volt. Nyugi. Szóval gyere. Ne velém. Stroll nem hiszem el. Csodálkozó egy szaros 10. helyér. Szia Lawson.
szia, itt vagyok melletted. Renne, hogy rám zár. És rázár a gyerek, lopszom. Nem leszünk mi jobb azért rám. Ajaj, most meg fog érkezni. Jabban nem, azon, nem, úristen. Nem tudom, azt se tudtam, hogy ott van mellettem. Alsó körkile. Jaj. Eltűntem Magnussen a búzsba. Magnussen középre ment be. Na tessék, itt van első, onnan rég engedtem a azókat, és már nem első, hogy van. Az anyjuk házat. Hola Pinto, szia! Még az elsőt meg lehet. Meg is foglalom. Csó, menj innen! Komoly, mit megyek? Pódium meg lesz? És valamit leremettem, mint negyedik. Na, mindig. Úristen, Sainz, szia! Pódiumért harcolunk az utolsón. És megvan, hogy jó mondjuk legállni azért az eléggé nem volt legális, egészség, de most megpróbáltuk Perez ellen, már hagyjuk, elment, de harmadikat ott vagyunk. Megcsináltuk 3-ból, 3-szor álltunk a pódiumra, és 2-szer elsők. Azért ez is kell, és megkapom. Level 5. People starting to think. Oké, mindenki megértette? Jó, tökéletes. Visszakapom az 500 000-rel, ahogy el is kezdtük az egészet, és aztán elköltöttem a kocsira. 1 perc 6 rekord, 1 perc 6 ezen a pályán, mi a fene? Halló? Én örülök, hogy egyébként itt vannak velem mindenki. Hoppá! Part of your crew, he can earn you bonus. Increase your player level to get the attention of more crew members. Jó van. Kaptam Michael-t. Na. Látjátok, így kell nyerni. Alpin, nem köszönöm. Red Bull se köszönöm. Hoppá, beléphetek. Ezt kéne megnyomnom? Jó, lássuk. Van Forma 1-es? Mert én csak azt szeretem. Nem. Nincsen. Speed. Nyomjuk ezt. McLaren Speedtail 2020. Daytona. Ide, nem van nézze annyira jó, ki már ilyen komoly vagy. Amerikába kezdünk, Európába folytatjuk és Ázsiába. Kezdjük Amerikával. Jó, oké. Igen, ezt megkaptam. Lássuk. Jaj, ne! USA Official Klaus mennyibe? 17-ben. És várjál, ez. Jó, így van, megyünk egyelő. Finish the racing top 5. 5. helyen be kell érnem. Utolsó vagyok. Valamit majd... Jó, ezt már láttuk szerintem. Hát eléggé nehéz. És Porsche is van, meg Pagani. Haló? Az mi? Az nem a ventilátoros autó, haló. Úristen, elnyomtam valamit. Belső, nagyon komoly. Jézusom. Egy jobban szeretem ezt. Fék. Rám zár. Új. Itt van mellettem autista.
Szing, értem, hogy jó az autó, mindent nem kell. Komoly. Ugye mindenki látta, hogy mit csináltam. Baszki. Aha, ezzel formál egy, úgyhogy úgy kellene vezetnem, és egy kör van. Ez nagyon gyorsan. Ha itt eldobom, akkor szemforma egy kász, nyomad, vissza a pályára. Hogy jöttem vissza elé? Halló? Jó van, Szing. Nem tudom, hogy kell mondani. És itt fékezek, tudom venni, kicsúszás, nem. Gáz. Meg fog előzni. Itt van mellettem. Ó, Isten, mit csinált? Nem vette észre, hogy jöttem vissza. Hát hol a pártfülibe? Jöjjek vissza, ember. Jöjj. Fék, nem forma egy. Jön be. Azt azért meg kell majd nézni. Elvesszük, mondjuk az érdekel engem, mi van, hogyha ennyire nem... Jó, hát itt nem történik semmi. Bocsi, hogyha valakinek ez a kép így rázkodtató élményt ad, akkor várjuk hogyan? Elsők? Így? Ja, ez tényleg ez nem olyan jó, végigcsináljuk ezt az első. Jó. Nem az a lényeg, hogy mennyi, hanem hogy nyertünk. Tehát inkább Isten szerviz. Ezt én nem ajánlanám föl, speed good. Tehát, jó, nyugi. Viszont ebben még bele is egyeznék, de nem. Ez rég nem. 160 kilométer. Új, 160 kilométer? 161 közel. Las Vegasba a Forma 1-es pályán nem mehetek? Egész Jézusom. Itt engedsz újra, akkor biztos nem. Azt tudom ki... Ja, meg kell tartani, ha? Jézusom. Komoly. Ja, itt befékezik magától, komoly. Hoppá! Speedo. Ott a kis speed, a kis drog. Mi van, Speedo? Jézus. Na mi van? Jövök a fenekedbe, vagy nem úgy csak barátságban. Mint úgysem barátságban, de... Na. Mindegy, lényeg az, hogy... Jaj, most fékeztem el nagyon magam. Vissza, Speedo, nem mész el, speed. Remélem mindenki látta, hogy mi történt. Speedo elment, úgyhogy ez a német bevándorló fiatal emberre visszacuppantunk. Egyébként milyen jól megyek Austinba. Aha, jó van. Lol, akármennyi ó is van benne, hely, 2, 4. Lol, 1, 2, 3. Nem kéne látni a verseny. Gáz, itt a pódium, ember. Bocsánat, hogyha kicsit... Ajajaj, már 160. Hűte. Ezt nem értem, attól is elvadott, meg a másiktól is. Mindegy, ez ilyen nagyon komolyan megtervezett autós játék. Franc! Még tanulnom kellene itt a vezetést. Nem baj, 4-ek vagyunk jelenleg. Ott a pódium, de ne csúsz meg, ember! Vagy te állat! McLaren! És tudom, hogy... melyet közelebb. Ne húzz be elém, te állat! Bocsánat, de nagyon ideges vagyok. És ilyenkor így vezetem le. Ha nem jössz belém, akkor szeretlek. Megint felállok a pódium legalacsonyabb fokára, de nem hagyjuk a szurkolóinkat, az ellenfelünket és senkit se.
abba a hídbe, hogy nem tudok vezetni. Csak pályáról mentem le. Azt meg úgyis megkaptam a büntetést érte. Én akkor felteszem kezeimet. Köszönöm. Gamarra volt az a bizonyos, aki a második lett spanyol. Én a spanyolokat nagyon szeretem egyébként, de a portugálokat a legjobban. Vagy mi a brazilokat. Mondjuk a portugálokat is. Hiszen a brazilok tőlük vették. Ferrari. Komoly lenne. Tizedik legyek. Anélkül, hogy valami kis ütközést is okozza. Speedo ott van, meg Sync. Jézusom. Ja, ez már Daytona. Ja, ez már a versenypálya. Miért ilyen szoríven megy? Csak az a kérdésem. Tehát, hogy... Szia! Aris! Milyen komolyan kör. Szia, Jati! Majdnem Ati. Ati, remélem követed ezt. Mert ha nem, akkor... Fék. Bázd meg! Nyugi. 3 a magyar igazság. 3. A 10. leszek úgy, hogy nem cseszem neki. Joe. Szia, Joe. Tökéletes 14. hely már megvan. Én nagyon szeretem ezeket az első kanyarokat, de az olyan... Mi volt egy kis lexikon? Az kicsi volt, nem? Most vég. Abazd meg! Nem mentem előről, ne bele! Jó, nyugi! Ittán rálépek a fékre, ki kell tapasztalnom ennek az autónak. Szia, Ádám! Aris. Te előbb nem azért 15. volt, mondjuk már. Hol lehet most már? Hiszen tökéletesen újra kezdtem fék. Komoly a próbálkozás, de ez most nem jött be. Rálépek a fékre, és nem, menjél innen, légy szíves, 9. Elképesztő. True Hamilton. Jaj, itt nincs, ja, tényleg, ajajaj, nem szabad lemenni. Max! Honnan tud? Hogy te nem holland vagy. Vég. Most elég lassúnak tűnik, de... Ez nem annak tűnik, amit ráfog. Vini. Mi ez a... Akkor a Vinicius Junior, meg ma Verstappen is ivott, hogy nem tudja. Oh, a külső év! Ne! Te hülye! Most bazd meg. Melyik volt az? Mike! Te Mikey! Nagyon utolsó... te... Free. 50%-ot vannak, látod? Ha most akkor nem. De az a baj, hogy elérem a célt, és erre egy ilyen hülye Mike. Látszik, hogy Verstappennek szurkol Mikey. Aris, na, szia Aris barátom. Én nagyon kedvelek téged, mert te mindig ilyen kedves vagy, és a belső évet nem engedsz, köszönöm. Nehogy Vin legyen, Jati. Komoly, úristen. Salah, szia. 12. Mi a fasz? Ráléptem a fékre, és ment. Nem is tudok róla többet. Csak ahol oldalam volt az. Nyugi. Ádám, mi a fasz csinálsz te megint az első 10 közelébe? Ráléptem a fékre, és állt. Nekem is megállt. Na, srácok, komoly lesz. Rálépek a fékre, és megy. Hopp. A résember. Nem vagyok Nessa, de közben mégis. Ne.
Kás. Lex. Itt van a kis Lex. Lex, ne zárj föl, kérlek. De mi ez a McLaren sebesség? Ezt én nem értem. Egyébként meg tök mindegy akkor. Befékezem. Jó van. Tessék, Mike, ezt megkaptad. Nem láttam jobbat, mint hogy neki menjek. Mike itt van mellettem, mi a fasz. Jobb az autója. Komoly. Persze. És ezután én titeket el is búcsúzok is tőletek. És ott van, megcsináltuk. 3 Forma 1-es versenyből egyszer lettünk harmadikak. Új, elég sok mindent levontak, de ott van a bónusz. Tehát, hogy nem baj az. Srácok, fiúk, lányok, urak, hölgyek, mennyi volt az időm? 1:52. Alja? Gámrátok, komoly másodpercre voltam lemaradva. Köszönjük szépen mindenkitől. Elköszönök most. Örülök, hogyha tetszett a videó. Ez egy bónusz volt, hiszen egy elképesztően jó. Ezzel is adtatok nekem, hogy itt 3-an már feliratkoztatok rám. Hoppá! Karics, Mike Stout. Veszelek, te tökéletes. Jó. És majd megyünk tovább a motorsportoknál. Kicsit kiteküntettünk. Köszönöm mindenkinek köszönöm a feliratkozásokat, ezt a 3-at is.